videózó. Videózod, az tök jó. Az jó. Videózod. De jó. Te ne nyaltosd a kamerát. Ladynek legyen benne az egy feje. Hát benne van. Lady úgy van, mint egy manöken. Igen. Igen, beáll a képnek. A cuki falatom. A cuki falatok ezek még. Mi az? De hogy őrzi? Már, hogy tanítanak. Mit Jó, akarsz? ez a feje neki, ja? De kígyó vagy, nem tudom. Feje kíváncsi.